Hello, sziasztok! Ez itt a Csillag születik 4. Bemutatjuk legújabb csillagunkat, Péter Alfonz László. Tesó? Csát, tesó! Csát, tesó! Kis hangot tegyél légy szíves a fülesnél. Oké, ciao. Jó, van látszik jön, Bill! Direkt a Budapest egyik elé. Dob egy 100-as, mert csak annyi lesz az enyém. Csak ennyi lesz az enyém. Senki nem érti. Mégis mindenki nézi. Szemét a tetején. Szemét a tetején, egy budapesti tér. Eltrofja a szél, az egy célhely. Tőle védünk kincs, mint a szavam, mint szabon nem volt. Legyen nekem is jó, mert most velem volt a brigáda hat. Hip-hop brigád is szabad. Hip-hop brigád stílus nekem marad, aki hallja a hangforratokat. Nem vagyok katona és nem is voltak, soha nem is leszek. Mert olyan háborúzni ezek. Nekem neked gyengedik, csinálok jobbat és eljön a szombat a parti, megmutatom a sorokat. A tömeg jobban, mindenki bólogat, hogy a másik hátában verik be a szórukat. Jön egy kis boldulat, dobban a hangulat. A csajok az asztalon táncról veszik le a topokat. A szavak a hangszeren és játszom rajta, mint más húrok. Néha lecsapok, mint kardjával a sógun. Rapperben egy új dimenzió nyílik meg, hogy ezt így élik meg, érzik a feelinget. Mindenki érintett, a csajom azt sugja, a fülem vagy kellett. Még vagyok MC Gőz, a.k.a. Mr. Wellness. Különleges wellness, sor meg boraszt jó lesz. Dugj persze lesz, hogy tőle nem kezdesz. Látsz egy ilyet, mint én, aki nem felújt, és tegyen terén. Dobj 100-at, mert csak egyre lesz az enyém. Látnak egy ilyet, mint én, mindenki nézi. Csak szépen a kezüket, senki nem érti. Látnak egy ilyet, mint én, mindenki nézi. Csak elfordulnak tőle, mert senki nem érti. Látnak egy ilyet, mint én, mindenki nézi. Csak kimadják a fejüket, mert senki nem érti. Látnak egy ilyet, mint én, mindenki nézi. Senki nem érti, de mindenki nézi. Szemünk alatt tetején, senki nem érti. Mert senki nem érti. Mert senki nem érti. Yeah! Mert senki nem érti. 2009, Benakás, Gyergyó, Csitiké. Mindenki nézi. Kívülálóként figyel, hogy pörög a város számos nagybelő játékosok átolak szándékos vár, tudja, hogy ez átér most. Terület a bűnözők az üldözőké. Legalábbis erről szól a képlet, ezt tőle mindenjére. Még egy szövet vezet, fészenizek nem vezetnek, hogy én meg csak ezt nem úgy, és megint terén. Csak ki nem érti, mert nem akarok sztár lenni reggel a tévében. Szerepelni, és nincs is tárgyal, hogy fellépni. Mert a kell, hogy 20 a nyakam, egy kiló futsz. Nem kell, hogy csekkén reggel, hogy el a húsz. Mindegy, hogy dolgozom vagy rossz, mert csak így tudod, hogy fogsz a végén mindent elbúcs. Ha én előbb szervusz, ennyi a szó most, de meg csak nézed a birtom, meg véged pedig birtanak téged, de ha hát